Sziasztok! Azt szeretném megmutatni, hogy hogyan kell Android telefonra föltelepíteni az iskolai fiókot. Először is keressétek meg a telefonotokon a beállításokat, ez a fogaskerék ikon. Keressétek meg a beállításokon belül a fiókok és biztonsági mentés lehetőségeket, majd a fiókok kezelése menüpontot. Ezen belül válasszátok a fiók hozzáadása lehetőséget. A fiókok közül keressétek meg a Google fiókot, ugyanis Google fiókot szeretnénk hozzáadni. Az adatok ellenőrzését követően az e-mail címet kell megadnotok. Arra figyeljetek, hogy az e-mail címnél a teljes e-mail címet be kell írni, tehát családnév, keresztnév, @gárdonyi-sopron.hu-t kell írni. Ezután adjátok meg a fiókotokhoz tartozó jelszót. A jelszó beírását követően fogadjátok el az általános szerződési feltételeket, majd következnek a szolgáltatásoknak a telepítése. Az iskolai fiókhoz szükséges a Device Policy telepítése, eszközházirend telepítése. Tehát ezt válasszátok a telepítést. A munkaprofil beállítását fogadjátok el. Mindegyik telefonon, mindegyik Androidos telefonon keletkezik egy munkaprofil. Ebben lesznek az iskolai különböző alkalmazások, tehát teljesen elkülönül a személyes alkalmazásoktól. Ezt a legtöbb telefonon, hogyha alulról felfele húzzuk a képernyőt, akkor jön elő, és egy munka részt kell keresni, tehát ez a munkaprofil, ezen belül vannak az iskolához tartozó dolgok. Ez elkülönül a többitől, úgyhogy minden ikonnak a jobb alsó sarkában egy kis kék bőrönt ikon található. Még föl kell telepítenünk a Classroom és a Zoom alkalmazást, ehhez keressétek meg azt a Play járóházat, ami a munkamódban van, tehát nem az egyéni részben, a személyes részben található Play járóházat, hanem azt, aminek a jobb alsó sarkában egy kis kék táskaikon van. A áruházból telepítsétek föl a Classroom vagy Google Tanterem és a Zoom nevű alkalmazásokat. Ezek szükségesek lesznek még az iskolai fióknak használatához. Köszönöm a figyelmet!